Bocsánat, hogy visszamegyünk a házra. Szerintem még ki kéne mennünk. Láttuk. Még kimegyünk, 3-at is láttunk. Menjünk vissza. Látszod, maga csontváza. Na, állj meg, kell egy kicsi fény a telefonról közben. Hol van a flashtorch? Közben megy? Nem lehet, ez jó. Persze, állj, ki kell kinézni az ablakból. Ghost signal acquired. Ott egy, kint van. Nézzed a... Nem, már, hogy abba, ezt komolyan mondom. Nézzel onnan, te! Fasz, kint van. Jaj, bocsánat. De Mi az, hogy kopogja valaki? nem, csak hülyeség. Ne kopogjon, de Áron, Tom, te kopog. Nem Komolyan! vicce. Signal lost. Signal lost, elment. Ez nem jó! Szerintem így. Nem jó, hogy ez az app. Ez a legigazibb, én szerintem csak egy. Jaj, ne nézzétek ezt, ne nézzétek. Jaj, ne lássák. Kapcsolj a villany! Ezt tudjuk, hogy fake. Ugye? De kapcsolj a villany! Mit hallottam volna valami? Ez itt csak ez a pit. Az meg, nem mond? Nem. Dani? Kapcsolj le a villanyt! Nem, ez csak fake. Ez fake, ez biztos. Biztos? Igen, ez fake, mert ez az, amit próbáltuk. Ez igaz. De miért volt pont ugyanott az a ghost? Inkább hagyjuk abban ezt a videót. Tényleg voltokban. Igazság félni őszintén. Ez fékem. Nem, ez szerinted fake. Lemutassa még a testét is. Scan terminated. Hú, Állítson meg a videót. Ennyi volt már, sziasztok. Camera market. Oké, na. Sziasztok. Nézzük meg így.